István, ez könnyű út, de álmos világ. Hirtelen jön az áldozás, és szívem már is végtelen. Nem félem, hisz elvesznéd mindenem, s ha ez vár rám, most vagyok, azt el nem dobnám. Ti voltam, csak ti hívszak rám. Tőled ez a csepp ma óceán. Voltam én a föld, a szárnyaló, jobb az, aki által vagyok. Bármit még végtelen, ami bennem és ki én szeret, az nincs telen. Soha nem lehet, hisz elvihetnéd mindenem, ha elmennél. Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm az ifjú párt, a megjelent tanukat, szülőket, családtagokat, barátokat. Az asztalon 2 szál gyertya ég. Jelképezi azt a tüzet, mely most bennetek lobog. A szeretet, a szerelem látja ez. Arra kérlek benneteket, fáradjatok ide az asztalhoz, fogjátok meg saját gyertyátokat, majd nyújtsátok meg közös gyertyátokat. Gyertek ide, kérlek benneteket. Miután megnyújtottátok a közös gyertyátot, arra kérlek a saját gyertyátokat. Én pedig néhány sorral köszöntelek benneteket. Sorsunk egyben volt, együtt megyünk tovább. Az élet viharában te vigyázol rám. Köszönöm, hogy szeretsz, hogy hiszel nekem, hogy megosztod az életedben. Tisztelt mennyasszony és főlegény! A mai napon szövetségre léptek szerelmetekkel, és előttünk életre szóló fogadalmat tesztek, hogy jóban, rosszban kitartatok egymás mellett. Felelősségteljes dolog kimondani a boldogító igent. A mai nap az örömöt, a boldogságot jelképezi, melyet meg akartok osztani családokkal. Azonban ez a nap csak rólatok szól, és ez a nap, melyre már új évóta vártatok. A mai napon különleges dolgot éltek át. Új utat választottatok magatoknak, és ezen az úton ketten együtt szeretnétek tovább menni. Felfedezni közös jövőtök minden titkát, örömét, bánatát, meghittségét és küzdelmeit. Egy verőfényes májusi nap kerestétek fel Ráckeve-város polgármesteri hivatalát, hogy bejelentsétek házasságkötési szándékotokat. Az általatok benyújtott iratokból megállapítottam, házasságkötéseteknek törvényes akadálya nincsen. A szándék megerősítéséhez azonban az is szükséges, hogy előttem és az itt megjelent tanúk előtt egybehangzóan kijelentsétek, házasságot kívántok kötni. Ezért arra kérlek benneteket, hogy az általam feltett kérdésre jól érthetően igennel vagy nemmel válaszoljatok. Kérem az ifjú párt és a tanukat álljanak fel. Kijelented-e, Viski Judit Gabriella, hogy az itt jelenlévő Horváth Istvánnal házasságot kötsz? Igen. Kijelented-e, Horváth István, hogy az itt jelenlévő Viski Judit Gabriellával házasságot kötsz? Igen. Köszönöm. Megállapítom, hogy Horvátné Viski Judit Gabriella és Horváth István a családjogi törvény értelmében házastársak. Kijelentéseteket azonban kérlek az anyakönyvben aláírásokkal is erősítsétek meg. Ennek érdekében elsőként az ifjú feleséget szólítom, hogy fáradjanak.
követően a feleség tanulását. Végezetül pedig az ifjú fértanúját szólító alapjás. A karikagyűrű egy ősi, tradicionális szimbólum. Jelképe két ember szerelmének, szeretetének, összetartozásának. Amikor először felhúztátok egymás ujjaira, jegyességetek időszaka kezdődött meg, mely a mai nappal véget ért. Most, immár amikor újra felhúzzátok egymás ujjára, már mint férj és feleség, köszöntsétek egymást először a hites alatt. Szüksége van rám, szőke nap, ünnepek ősz, sose felejtsd, hogy érted öltöz. Ó, fehér ruhám, indulj hát, indulj új uton, de minden lépésedre kérlek jól vigyázz, mert sok lehet, és sok is lesz, tudom. Ugyanág az ár, mostan túl csak tiéd, szorosan fog két kezéd. Vigyázz rá egy-kézen át, sok szürke nap, ünnepek közt, ne felejtsd, hogy érted öltöz. Ó, fehér ruhám, ó, fehér ruhám. Kedves házastársak! Minden ember keresi a társát, anélkül csak fél embernek érezzük magunkat. És ha szerencsések vagyunk előbb, ha nem, kicsit utóbb, de megtaláljuk azt a szeretett szemét, aki nélkül elképzelni tudjuk az életünket. Benneteket még csak néhány percre nevezhetjük házastársakra. Kapcsolatotok azonban ennél messzebbre nyúlik vissza. Már rendelkeztek némi élettapasztalattal, így gondosan mérlegeltek, és mikor társat választottatok. Végig gondoltátok azt, hogy vajon a másik boldog lesz veletek, és hogy ti boldogok lesztek a másikkal. Senki nem tanította meg nekünk, mi a házasság. Sokan sokféleképpen vélekednek róla. Biztos receptek persze nincsenek, csak alapelvek, melyek szem előtt tartása segíthet abban, hogy harmonikusan éljétek az életeket együtt. Senki nem mondta meg, mitől lesz jó, mitől működik a házasság. Vannak, akik azt hiszik, hogy egy kapcsolat automatikusan működik, pedig egy kapcsolatért keményen feldolgozni, kompromisszumokat kötni, megalkudni. Azon szerencsések közé tartoztok, akik éppen egy csodát éltek át. Apró, hétköznapi titok ez, melyet már oly sokan próbáltak megfejteni. Vannak, akik ódákat zengtek a házasságról, míg mások kémiai folyamatokkal magyarázták azt. Egyet azonban mindannyian elfelejtettek. Nem megmagyarázni kell a szerelmet, hanem átélni azt, sütkérezni annak fényében, különlegesnek és egyedinek érezni magunkat tőle. Mindig örömmel gondoljatok vissza erre a júniusi napra, amikor bátran egymáshoz kötöttétek életeteket.
Nem azért, mert a szokások, a világ vagy a törvények ezt kívánták, hanem a legerősebb érzelem, a szerelem miatt. Nem a gyűrű, nem is a papír fogja összetartani kapcsolatokat, hanem az a késztetés, hogy közös világot teremtsetek magatoknak. Sokan állítják, hogy a házasság folyamatos alkalmazkodás, hiszen az idő múltával újabb és újabb szerepekbe kényszerültünk. Először, mint házastársak, majd mint szülők, és végül nagyszülők. Megtanultok úgy feladni dolgokat a régi életetekből, hogy nem érzitek veszteségnek azt. És felismeritek azt is, hogy a szeretetnek nincsen határa. Már elkezdtétek építeni közös fészketeket, ugyanígy építsétek naponta kapcsolatotokat is. Ez a családi otthon, a nyugalom, a béke színtere, ahová mindig örömmel tértek haza, hiszen a szeretet személy vár benneteket. Ti már letettetek szalapokat, bíztok egymásban, szeretitek egymást, ez ragyog most szemetekben is. Ez a szoros, egymást mindenben támogató kapcsolat legyen az, ami átsegít benneteket mindig a szőke hétköznapokban. Ez, ami segít majd átélni a sikereket, megküzdeni a kudarcokkal. Ne felejtsétek el azonban, hogy az élet pénzteli megismételhetetlen. Ezért őrizzétek meg a szerelmet, az egymás iránti ragaszkodásotokat, hiszen ebben az egy életben kell tökéletesen boldognak lennetek. Amikor most társat választottatok, új családot nyertetek. Nyereség ez valóban, hiszen tanácsot mindig adnak, mindig szeretnek és mellettetek állnak. Ők azok végigkísérték eddig életetek minden apró botlását, kisebbeket, nagyobbakat, akik mindig támogattak benneteket, és akik ezentúl is önálló életetekben is továbbra is támaszként állnak benneteket. A szereteteket semmi sem fejezi ki jobban, mint egy csokor irány. Ezért arra kérlek benneteket, hogy a két csokorral lépjetek szüleitek és társuk szülei elé, és köszönjék meg nekik az eddigi fáradozásokat. Házasságkötésetekhez Ráckeve-város önkormányzata és a magam nevében szívből gratulálok. Kérem, engedjétek meg, hogy átnyújtsam ennek írásbeli bizonyítékát nektek. Most pedig a tanúkhoz fordulok, és a segítségüket kérem. Kérlek benneteket, segítsetek megtölteni a festős poharakat, hogy a szülők és az ifjú pár, valamint ti magatok fordíthassatok a mai nap tiszteletére. Köszönöm.
Pár nem sűrű már. Igen, segítségnek az idő. Három pár van. Hát igaz, mindig megszoktam, hogy ismerősök. Csak tudom, hogy szoktam mondani, amikor reményeket Legyen keresszerű, Na most nem kell. Azon már csak valami szóltok. nem kér. Egy fotót. Nem kér, megkérdeztem tőle. Sokkal finomabb anyáig. Most a mindenkit végig kell kóstolni? Igen. Minden, majd ki. Nem vagy, hogy talán egy jó erős maga mellé. Vagy már kezdjük, nem? Akkor érkezd erőként. Majd elmondom neki. Jó, nekem volt szerepel. Kibírja ezt a pár percet, aztán kell Szívemben adta a szavát, hallom kedves mosolyát, úgy érzem táncol a világ, minden, ami szép. Állam tőled áll, a vándor miatt a születik a szó, örökös boldogság. Jó, ott vagy! Ó, hozzika! Passzívabban. Nagyon jó volt.
Megfényképezkedjünk.